olcsóbban adja. Láthatják a viseletek sok színűségétől. Bízom, sok felőle magyar testvéreim. Csikolósokat is láthatunk természetesen. És hát persze máshol is lehet használni az állatot ellenőrizni. De ha úgy kívánnak, bizony, ellenséges olvastatnál nagyon könnyen iránthatnák a nyelvről, és onnantól veszett embernek számít. Elszaladt a lovam, citrusfa erdőbe, elszaggattam három csizmát a rókeret.